A különc kis béka. Berregi a kerekerdei tónál élt. Az egyik kő alatt engedte napjait, lubickolt a kellemes vízben. Már több napja azon vette észre magát, hogy bizony zavarja őt társai esti brekegése. Szörnyen megfájdult az állandó zajongástól a feje, ezért elhatározta, hogy odébb áll. Átjutott a sásokon, és az erdőn túl egyszer csak egy búzamezőn találta magát. Épp teletütött az óra, ő pedig nehezen viselte a tűző napsugarakat, vizet pedig sehol sem látott, de még árnyékot sem. Próbált a búzaszárak között meghúzódni, de hiába, árnyasnak ez csöppet sem volt mondható. Ahogy kétségbe esetten ugrándozott, egy csigaházzal találkozott, és elbújt az árnyékában. Csigúr lakott benne, halván a béka érkezését, kidugta a fejét. A bölcsiga tudta, hogy nem helyén való egy ilyen fiatal békának a tűző napon lenni, hiszen ő maga sem szerette a nagy hőséget. Csodálkozva kérdezte: hát te mit keresel ilyen messze a víztől? Úgy gondoltam, hogy elköltözök, mert zavart a békakórus állandó brekegése, felelte Berregi. Hogy zavarhat ez téged? Álmélkodott az idős úr. Magam sem tudom, napról napra erősödött bennem az érzés, hogy el kell onnan mennem, válaszolta a kis béka. Itt viszont a nagy hőség ártalmas lehet neked, korholta le a csiga Berregit. Tudom, felelte szomorúan az ifjonc. Van esetleg valami vízforrás a közelben? Van bizony, ha itt tovább mész egyenesen, egy csordogáló érrel találkozol úgy egy napi járásra. A kis béka nagyon megörült, megköszönte az útbaigazítást, és erejének utolsó tartalékával elugrált oda. Egy nagy fűzfa tövénél találta meg a vizet, és mentem beleugrott. Ahogy belecsobban, az egyik kő alatt a legcsodálatosabb szempárral nézett szembe, a kis békalány kedvesen mosolygott vissza, és beúszott mellé a vízbe. Hamar összebarátkoztak, naphosszat úszkáltak együtt, este pedig a lábukat lógatták a partról. Itt mindig ilyen kellemes csücsökciripelés van? Kérdezte Berregi. Igen, itt csak az van. A legközelebbi békacsalád hangjai nem hallatszódnak ide. Túl magányos itt nekem, hiányzik a társaság, mondta Pillácska. Én ebben a csendben nőttem fel, és nagyon hiányzik a csapatos kuruttyolás. Én meg képzelt, pont ezért jöttem el, mert már nagyon zavart, nevetett a békafiú. Ha szépen kérlek, megmutatod a tavat nekem? Berregi mindent megtett volna a kis békalány kedvéért, így új erőre kapva elindultak. Társaságban fel sem tűnt, milyen nagy távolságot tettek meg. A gyöngyöző esőcseppeket hátukra feküdve élvezték, virágkelyhekből kortyolták az édes nedőt, a búzakalászok között kergetőzve versenyeztek. Az erdőben mohát szedtek, gombákon ugráltak, majd kisvártatva odaértek a tóhoz. Kiválták az estét, és az első brekegők hangja Pillácskát kellemes borzongással töltötte el. Most valahogy Berregit sem zavarta már a hangoskodás, és Pillácska örömkönnyeit látva érezte, hogy újra hazaérkezett. Csatlakoztak az előttük felszólalókhoz, és tették ezt közös életük minden egyes napján.